Csimalási, szervusz Gábor! Elvittük ki a szerelődőt múltkor. Gyere, várjál! Szia! Úgy van, megfőjük! Itt van át, hogy Csimalási, eljött Pestre, jött, tudod Gyurikával. Itt van, hol a hegyek fele? Nem a hegyek, az nem a hegyek. Magyarországon is vegyél le valamit. Hát én le vagyok, azt tudom édesem. Korája hallgatom. Mit hallgatsz édesem? Egy üvegetből. Vagy mennyi van? 75 cent. De leittad magad? Rosszul, bocsánat. Rosszul, elmondhatom. 27 szép sejemig. 27. 27 cent. Egy üveges. Négyet kérnék talán, nem itt találtam. Négyet kérnék, négyet. De sokáig. Van Canon D400 in a országban. Le van reagálva. Nem? Nálam otthon ilyenkor sarokban. Mostan? Én magamtól megyek kis nem morzsolok. Akkor itt megmorzsolom és magamtól a sarokban. Magyarországon Eléneklek magyar nótát. van ez a kocsán üveg a kéteres üveg, az euró üveg mondjuk. Istának azt szállítom, nem ezt. Most jött forgalomban ez a lelő. Ez új vagy. Ő neki melyiket szállítani? Nincs itt, megnézem mindjárt. Nem. Az olyan, hogy az euróüveg, hogy lehet Magyarország, Csehszlovák, egész Európa. Mi nem ilyet viszünk át, mert ezt nem lehet nálunk visszaváltani. Most kezdtük ezt csinálni, csak ez a legújabb, tudod? Mindjárt megnézem azért. Ez nem euróüveg, ugye? Ez nem. Azért mondom, hogy ezt nem lehet visszaváltani. Elfelejtettem azt, hogy megvan a címke, az én izével, engedélyes Ő kapus? neki szóra Hol vagy legény? Menj bele már képbe. Hát mivel te mozogtál. De ha leülnél, akkor nagyon szívesen csinálni. Még egyet csináltam róla. Az első Valahogy oda csúszott, hallod. csak nem tudom, hogy ezt vele van, mert napart lenne. Szerintem jó sikerül, mert nekem is tudom. Nem ment volna, észre. Robi, nem látlak sehol. Na, úgy van, nem? Nálunk nincs üvegpénz. Nálunk is mondjuk, ha van az a 033-as, Okay, come for the order. van. Other the wheels and other the... Maradjál. You know. Opa, vigyázz! The shoe. Tele lenne vízzel, akkor meglátnátok, hogy csobogok. I'm not make that. Ja, No. Lehet, hogy ezt keresztbe át lehetne még úszni, szóval nekik az elég nem keresztzel. És Kétszer. ilyenkor tudod, hogy nincs benne, ha lenne víz, tudod, Úgy van, csinálnék és ott én mit csinálnék? annyira. Ti mentél tartanod? Lenne ott minden. De nincsen, nem tudom Az megmutatni. egész part ide jönne. You know that he was talking there. A víz meg volt rendelve mára, Ezt most már mondhatod el már. de Mondom, már késő olyan szóval. hideg van, megfázol, Gyurika, aztán mi lesz akkor? Nem ér egy nagyon... Pathway, that's good, but the first one I will do. I will tell the whole. Hallgat jobbra-balra. No problem. Ez keményebb volt. Neki nem kellett hozzá közben Hát igen, mondtam a birtokát szerintem. Egyrészt vizét, már addigra vizet. Azt hiszem, hogy a vizet vizét nem vett. I know. Mondja, hogy mennyit számol? Szóval ahhoz a 200 igen, olapok 600, és 1300-at, 1500. És akkor egy ilyen zárodalási rész, és akkor meg váltom át. We can get any time. Talán nem kérlek el. Nem tudok mit kezdeni ebben a raklap historiával. Én nem jó az, ha arra megy a játék,
hogy rásózni másra a raklapot, meg vegyük meg mit kell. George, add ide. Hát, rengeteg. Mert a többit visszakapunk, csak azért, hogy a tietek rosszabb, mert törik, mint az Isten, a mávos sokkal erősebb. De végül is össze tudom szedni, csak nekem ez egy kurva nagy van menne, még a fél országot körbejárom, hogy a raklapokat mindenhol összeszedjem. Amennyire tartozom, én azt mondom, hogy kicsit ráteszek, fölrakadok egy csomó raklapot a kamionra, holnap is, és ott vigye vissza. Aztán a sörgyárosok meg ott a kutuszban is, mi a fransznak nem izé. Megmarad. Nagyon helyes, hát én persze le is lehet írni, amit én. Gabi, simán megetted.